ha nézed ezt a videót, már pedig nézed ezt a videót, akkor ez egy csatorna bejelentő videó lenne, és ez lesz az első videóm. Egyedül fogok videózni, de lehet, hogy közben bekapcsolódik hozzám tesóm, és ezért lett a csatorna neve Vicc Tesó. Azt hiszem. Nem tudom, miért nézek így oldalra, de jó, mindegy. És itt ez egy ilyen baromkodós csatorna lenne, mindenféle hülyeségekkel. Már pedig olyanok lennének, hogy majd meglátjátok a többi videóból. Nem tudom, hogy még mit akartam. Igen, hogy nem csak itt bent lesznek videók, ez itt a szobám, hanem kint, udvaron, mindenféle baromkodós, ilyen olyanok lesznek, hogy fölmászunk a háztetőre, és ilyen hülyeség. Na, akkor most nem ilyen kockolós videók lesznek, hogy gépezek, vagy telefon, vagy ilyesmi, és akkor az, hanem ilyen baromkodós, de ezt már mondtam. Szóval körülbelül ennyi. Csak ennyit akartam. Szerintem. Legalábbis ezt nem nagyon gondoltam át, de jó, mindegy. A lényeg, hogyha tetszenek a videók, akkor iratkozz fel, vagy like, vagy kérdésekért írjatok kommentet. Sziasztok!